Ezt a sziasztok gyerekek, végeztek a segítők a munkával, lejártam a földről, nem csináltam semmi mást, ahogy ígértem. Nagyon gyorsan kiürítjük ezt a kombányt, meg összecsukjuk akkor ezt a szerkezetet, és már is csináljuk tovább a melót. Nagyon sok ötletem van egyébként. Kicsit megfogalmazódott bennem egy másik ötlet, amit valószínűleg meg fogok valósítani. Hozzuk akkor a izét, és erre ugye a vetőre most egyelőre nincs szükségünk, csukjuk össze, és akkor álljunk félre vele valahova. Hát egy kicsit szanaszét vannak a dolgok, tudom jól, de ez van. Legyen itt a, mondjuk úgy, hogy a föld itt elején a telephelyem. Szerintem az úgy nekem frankó lesz. Itt lesz a telephelyünk mondjuk, és akkor itt tartjuk a dolgainkat. Ugye bele kell pörgetnünk az időbe, arról volt szó. Ugye egy darab. Igen, de először el kell adni a magot. Ugye úgy beszéltek, hogy jó, majdnem elcsesztem. Eladom a magot. Vagyis a terményt. Nem olyan sok, 8000, de ebből is ugye bejött 13 000-nyi pénz körülbelül. Meg igazából messze se kell vinni. És akkor pörgetünk az időbe, és egyes növekedés fázisban megcsináljuk a izét. A trágyázást, és megcsináljuk még ráadásul a gyomtalanítást is, gyakorlatilag gyomlaló géppel is végig szaladunk rajt. Megnézzük, mennyit fog kitaposni, hogy fog ez lenni, nem lesz nagyon csúf a föld, kíváncsi vagyok. Főleg ugye munkással fogom csináltatni, hogy a föld végében hogy fog fordulni, tényleg nem tesz nagy kárt benne, ezekre nagyon kíváncsi fogok lenni. Ugye ezt a munkát hiába most a Johnika is szabad, mindenképp a fentel kell csinálnom, hogy ugye ne nagyon tiporja ki a dolgokat. És valami körvonalazott dolgot bennem. Egy ötlet gyerekek, szóval van itt az agyamban egy gondolat, amit megfogalmazódott, és ezt szeretném megvalósítani, mert ne. El fogom mondani, srácok, mindjárt el fogom mondani, hogy az mi az a projekt. Most egyelőre akkor gyorsan menjünk. Nem akarok átvágni a földön. Valamilyen szinte real játszunk. Nagyon nagy az a föld, nagyon tetszik. Érdemes volt megvenni, nézzétek, milyen hatalmas. Nagyon jó. És tényleg megpróbálunk egy 100%-os hozamot lehozni róla. Ugye most egyelőre annyi kell, hogy trágyázás kell, meg ugye majd valószínűleg gyomosodik, gyomtalanítani is kell. Ez a kettő dolgot meg fogjuk csinálni. Szántás nem igényel, most mesztezés nem igényel. Ezeket mind meg fogjuk csinálni, hogyha éppen igényelni fogja a föld, és akkor mindig a 100%-os hozamot próbáljuk lehozni róla, ugye. Nagyon fasza. És ha földet veszünk, akkor valószínűleg megpróbáljuk úgy venni, hogy azt jó idő intervallumba. Na, pörgessük az időbe, gyerekek. És akkor az első növekedés fázis megtörténik, akkor már meg is állítjuk, és akkor megnézzük, hogy működik ez a dolog. Ugye gyom 0%, jó, ide rájöttünk. Semmi szín nem valljuk, kicsit pedig a szemet a földből. Nagyon érdekel, hogy ez tényleg hogy fog összejönni. Itt vannak a gépeink. Bérköltség. Mert milyen bérköltség volt ez. Ja, ez még levont az utolsó óra, mert úgy van, ugye mindig az óra végén mondja le a bérköltségeket. Ugye most pörgetünk az időbe, most ugye még az előző órában volt, ugye dolgozottak a munkások. Varjak szállnak. Oké, növekedjen már annyit. Egyébként jó az ADR effekt, ugye, hogy belenézel a napba, akkor sötétebb van, amikor meg sötétebb helyre nézel, akkor kivilágosodik, és belenézel a napba, akkor megint így vakit gyakorlatilag tök jól meg van csinálva, tetszik. Na, mikor lesz mi már? Mikor lesz mi már? De lassan növekedik, gyerekek, valami ugorhatná egyet. Nem tudom, hány óránként van egy növekedési fázis, hogy 8 óra körül kezdtük, kíváncsi vagyok. Szerintem egy... Jaj, de jó. Az egész be... Ez jött be. Akkor most ezt lehajtjuk. Oké. Okay. És akkor nézzük. Elvileg akkor most tudom én gyomláltatni, ugye? De érdekes, hogy gyom 0%-ot ír, akkor ez hogy van? Azt írja, ugye, az információnál,
hogy nyomnád ki a kártékony növényeket, különben mínusz 20%. Várjál, itt a gyomlanást nem nagyon írja. Olvastam én, hogy első üzébe körbe. Hülye vagyok? Nem tudom, azt hol olvastam, akkor béna voltam, hülye voltam. Viszont szerintem... Szerintem az izé az mehetne rá a trágyázás. Na, műtrágyázás, kíváncsi vagyok rá. Gyorsan. Lekapcsoljuk, meg a trágyázó, akkor a gyomlálót, az valahogy, én nem tudom miért olvastam azt, jó. Még szerencsé, hogy azért annyira nem csesztük el, nem tipoltam ott ki. Kíváncsi leszek erre most, erre a, hogy a trágyázás ez meg lesz-e. A trágyázás elvileg 50%-osnak írja, ugye? És akkor elvileg, most, hogyha letrágyázom, akkor 100%-os trágyázottság lesz. Tehát akkor az mennyi növekedést ír? Tök jó, hogy le van írva egyébként részletesen, mindjárt megnézzük pontosan még egyszer, várjatok. Ezt azért jó tudni, hogy százalékos arányban pontosan ki van írva, ugye? Hogyha műtrágya, akkor plusz 25% minden alkalommal, tehát ugye kétszer 25% az 60, az 50%, és 50 van még a 15. Jó, akkor izé. Akkor gyakorlatilag plusz 50%, hogyha lesz ki van szórva kétszer a trágya. Viszont ugye egyszer már kiküldtük a izével. Ezt ne felejtsétek el, ugye a vetővel már egyszer ezt megtetted. Úgyhogy ez jó. Na srácok, akkor ezt így végig kellett küldeni még egyszer, hogy hát ez érdekelni fog, hogy ez mennyire tapossa ki, hogy tapossa ki. Nyissuk ki a szerkezetet. És akkor itt megküldöm kapásból, ha. Kiugrok belőle. 100%-os gyerekek a trágyázottsága. És nézzétek, ez a kerék, ez abszolút nem is tiporja ki. Ez a kerék, ez nem tiporja ki, úgyhogy ez baromi jó. Ez nagyon jó. Jó, oké, ezt megcsinálja nekünk, úgyhogy 100%-os trágyázás. 0% a gyom. A gyomtalanítást pedig úgy azzal fogjuk megcsinálni. Hogyha gyomtalanítasz, akkor 20% növekedést fogsz elérni, mert ugye mínusz 20% a gyom. Tehát akkor ez 50%-ot fog adni, hogy be van trágyázva. A mész az nem kellett, az ugye plusz 15%-ot jelent. Tehát akkor itt nyertünk 65%-ot, itt nyerünk 20%-ot, az 85%, és igen, ez is meg lesz. Akkor dupla termést fog ugye hozni ez az egész. Nagyon jó, tetszik, szuper, ez jó lesz. Jó, hát ez hadd csinálja ugye, ezért csináljuk gépi munkásra, drága nagyon, mert ugye hogy az alapanyag is, nem baj. Hogyha ez végez, akkor az nekünk jó lesz. Jó, ha végez, akkor ugye folytatjuk tovább. Viszont, kitaláltam én valamit, addig meg is tudjuk csinálni. Ugye mindig az előre gondolkozásról beszéltünk. Azt találtam ki, hogy a következő körre, én nem akarok ezzel tökölni ezzel a kombájnnal, a BLS-sel, általában nem vagyok kiegyezve, viszont kicsit meggyorsítanánk a munkafolyamatot, és mindenképpen egy darab aratásra fogunk bérelni egy kombányt. Egy darab aratásra. Az azt jelenti, hogy szó szerint egy darab aratásra, utána szépen visszavisszük, és meg is tudjuk venni ugyanazt a kombányt. Az egy darab aratásra azért béreljük, mert sokkal gyorsabban fogunk vele végezni. Ezt a kombányt eladjuk mindenképpen most. És ki fogjuk próbálni azt a nagy Johnny-t a 13,5 méteres vágóasztallal, és ha learattuk a földet, akkor utána meg is fogjuk tudni venni egyből, úgyhogy ez nekünk nagyon jó lesz. Úgyhogy tényleg ebben gondolkozunk. Nagyon-nagyon sokáig tart ezzel a kombájnnal aratni, úgyhogy én itt ezt megmondtam egy picit. Dupla olyan gyorsan le tudnánk aratni, és mindent meg tudnánk csinálni akkor, hogyha nem kellene tökölnünk a izével. Az aratással annyit,
Úgyhogy mindenképpen. Viszont nagyon fontos, srácok, amikor béreltek járművet, akkor béreljétek ki, amikor szükség van rá. Mivel ugye, hogyha pörgeted az üzletet és béreled az járművet, akkor ugye fogyni fog a folyamatosan a pénzed, úgy, amikor ugye levonja gyakorlatilag a bérleti díjakat. Szóval kibérled, megcsinálod vele a munkát, lehetőleg időpörgetés nélkül, utána visszaadod, sokkal jobban fogsz kijönni, mint hogyha ott napokig áll neked, te meg pörgetgeted az időt, hogy éppen nőjön be a termény, vagy bármi történik, gyakorlatilag, hogy parlagon áll. Akkor béreld ki, amikor kell. Ehhez fontos. Úgyhogy ez lesz, srácok. Ezt most visszavisszük. Ja, és ugye miért hoztam ide vissza? Hát azért hoztam vissza ide, mert sokkal többet fogsz kapni érte, hogyha ide lehozod, és itt adod el a cuccodat, a felszerelést, meg a munkagépet, mert itt ez jobb, nem tudom hány százalék, 50 vagy 30, vagy 25 százalék, mindegy, hogy mennyi, ha egyszer 100 000-ről van szó, vagy 100 000-nél mondjuk egy 25 százalék is, ugye már 25 000-re tér, úgyhogy ez nem egy rossz dolog. Oké, állapot ott van. Eladás, 42 000, majdnem vételi áron tudtuk eladni, ugye izébe került. 49 000-be. Állapot, nagyon jó állapotban van. Mennyire adja? 242 000-ért. Jó, 339-ünk van, és 380-ért meg tudtuk volna venni. Nem, 480-ba kerülne ugye. Igen, jó. Jó lesz, ez nem lesz semmi probléma, majd bérünk egyet, akkor bérlünk, amikor szükség lesz rá, szóval addig nem. Ezt csinálja meg, nem fog sokáig tartani. Ezt megcsinálja, és akkor utána izélünk, utána akkor jövünk a izével az időpörgetéssel. Gyomlálunk, hogyha muszáj. És akkor így ez jó lesz. Ugye munkásra csináljuk, nem kell nekünk mész, nem kell hozzá semmi. Úgyhogy ez most így jó. Viszont előfordulhat majd, hogy miután ezt learadtuk, akkor már nem tudom, hogy hányadik vetésnek számítja. Lehet, hogy kell majd messzeznünk, és lehet, hogy kell majd szántanunk, úgyhogy ez a ne nagyon ígyük, hogy ezt meg fogjuk úszni. Gyerekek, azért ez érdekesen fordul, apád. Szömit. Hát ne, ide ne szólt, baszod. Figyelj, szórja ide is. Már beindította, jó van. Tesó azért egy kicsit nem pazarolsz, mi? Kicsit pazarolt a csávó. Aj, az ami mindig nyomja. Hogy rohagy meg? Ne, szórd ide, azt ez szó... Jaj, tolatgat, az szórja. Jó van, mindegy. Valamikor kíváncsi vagyok, álljon meg a nász menet, mert itt... Ez mennyivel? Szerintem 20 km-re tud, ja nem, ez tud 20 km-re dolgozni, és miért csak izébe szórja? Hát lehet, hogy azt olcsó, vagy izébe szórja lassabban. Érdekes, hogy miért csak 20-ra szórja. Várjatok, van egy ötletem. Szálljunk már bele. Aztán álljunk meg. De nem lesz jó, mert nagyon gyorsan fog fogyni. Aha, én 20-szal tudom szórni, ő meg. Meg szórt a 9-el. Jó, szórom én, majd a végére hagyunk benne egy kicsit, hogy azért, ha kell, akkor... Kell, akkor le tudja nyomni. Egyébként, hogyha gondod van azzal ugye, hogy nem tudsz ráfordulni normálisan a földre, és nem tudod egyenesbe rakni, és nem tudod 100%-ig kihasználni, például itt a trágyázásnál azért elég nehéz eltalálni, mit tudom, milliméter pontosan, hogy egymást fedjék ugye ezek a csikok, amit ugye leszorsz. Akkor van egy olyan jó kis megoldás arra, én azt szoktam alkalmazni, hogyha kiér a föld szélére a géped, akkor csinálsz egy olyat, hogy nyomsz egy hát. Akkor miután megfordultál. És ő teljesen pont egyenesbe fogja állítani magát. Mindjárt mutatom. Mondjuk... Itt ugye... Eltalálod így. És akkor nyomsz itt egy hát, és akkor ő már egyenesbe fog menni. Utána nyomsz még egy hát, és nyomsz egy B-t, és ő már akkor egyenesbe fog menni végig ez a traktor. Mert ő ugye maga a mesterséges intelligencia az beállította tök egyenesre. Úgyhogy nem kell vele szarakodnod, és én azt veszem észre, hogy ez a szűk kerék, ez nemhogy izé keveset tapos ki, hanem abszolút nem tapos ki cuccat. Arra is kíváncsi lennék, hogyha például ilyennel holdanék
szemet ilyen szűk kerékkel, akkor akkor se... akkor se hol izajánél ki? Tipornál ki? Az érdekes lehet. Ennyinél vagyunk. Felénél már vagyunk. Jó van. Mindjárt végzünk, srác. Nem, egy kicsit korrigálni kell, mert ott nem ért össze. Jó, most már összeér, jó. Sőt, rosszul mondtam, mert mielőtt kiér a föld szélére, akkor kell hátnyomnod. És akkor ő majd el fogja fordítani normálisan. És be fogja állítani. Ugye kiér a föld szélére. Ezzel a Johnny marára nem jó helyen van. Ja, elindul középen, szépen megy, akkor utána át tudod venni, és már jó helyen fog ugye ő közlekedni. Megvárod, míg teljesen álljon be egyenesbe. Menj erre a földre. És akkor kikapcsolod ugye a hát. Ugye. Kikapcsolod a hát, nyomsz egy B-t, és már is árvettette, és akkor egyenesen fog menni. És nem fogyasztja a pénzedet, hanem ugye a műtrágya fog csak fogyni. És ugye dupla olyan sebességgel beretjük, ami azért nem egy rossz dolog. Ujjjj! Itt is majdnem, ott van egy icipici csikacska. Jó, oda húzzuk, jó. Hát jó, nem ér teljesen össze ott, de minimálcsik maradt. És azon az egy pici helyen. Nem is tudom hány százalékkal, 25%-kal kevesebb lesz a hozam. Azon a pici csikor. Jó, hát ez szerintem... valósra kell bíznom, mert... egyszerűbb lesz, de hát... fú, de nem szeretem azt, hogy izé... ilyen sokáig tart. Nyomjuk neki, nyomjuk neki. Hát érdemes ugye a plusz 25% hozamért még egyszer ledurrantani. A gyomlálóra kíváncsi, hogy sose használtam gyomlálót, viszont baromi széles. Nem is tudom, 14 méteres vagy 13 méteres az a gyomláló, ugye? És bizonylag olcsó volt, 40-valahány ezerrel meg tudod úszni ezt az egész hóbelemancot, meg ugye... nem tudom, a permetezés lehet, hogy használ a gyomok ellen. Ezt nem vagyok benne biztos, de viszont ha belegondolsz a nyomlábóba, nem kell szer, nem kell semmi. Hanem az egy olyan eszköz, ami végig rántasz a földön, és gyakorlatilag nem nincs pluszköltség. Itt nem nincs az, hogy menni kell valamiért, venni kell valamit. Úgyhogy ilyeneket mindig szem előtt kell tartani, hogy mit érdemes, mit nem. Jó, lassan végzünk. Mindenképpen dupla hozamat akarok lehozni erről a földről, ugye? Úgyhogy ezért itten kubikolok, mint az állat. Ugye ilyenkor vonja le a bérköltséget, ugye dolgoztattunk melóssal. Viszont azt kell csinálnom sajnos, hogy el kell indítanom a melóst. Mivel ki fog fogyni a tartály, és nem akarom azt megkockáztatni. Úgyhogy menjen 9-el egyefene. Jó, egyébként jó a grafika, basszus. Nagyon szétfikáztam előtt ezt, de nem olyan rossz a grafika. Ja, izével nem fogok tudni. A John Deere-ra kitaposnám. Úgyhogy azzal nem fogunk ilyen munkát végezni. Úgyhogy parlagon hever sajnos. Elképzelhető, hogy kell majd vennem ekét. Hogy kérni fogja ugye izét. Egy dolgot megnézek még az információnál, hogyha ne haragudjatok, ha már egyszer itt vagyunk. Nagyon gyorsan. Tudom is, hogy mit keresek. Ez nagyon jó egyébként, hogy ez itt van nekünk.
Mert ez elég fontos. Elég jó, hogy át ki tudod olvasni a dolgokat, adatokat. Nem is az hogy például, hogy pontosan, hogy hogy kell játszani, hanem tényleg pontos adatok vannak ugye lefektetve, amik jók. Például én, amire most kíváncsi vagyok, ugye ez például nagyon jó, hogy itt adatokba ki van írva. Ami még fontos lenne nekem, azt mindjárt meg is fogom találni. Meg is fogom találni, és meg is fogom mutatni, hogy hopp, itt mi volt? Képezni és haszonnal adni. A lovaglás egyébként valaki írta, hogy ez jó lenne, de nem jó, mert marha sokat kell vele kubikolni, úgyhogy nem egy olyan nagy üzlet. Ugye rengeteget kell vele lovagolgatnod. Ugye megmutatom, hogy mit keresek. Igen, ez a gépi segítővel mit lehet csinálni? Betakarítás, trágyázás, nyírás, forgatás, rendbe rakás, talajlazítás, vetés, betakarítás, trágyázás, nyírás, forgatás, rendbe rakás. Igen. Ezért nincs. Nincs izé, ha megfigyelitek, nincs szántás. És ez fontos. Szóval fontos momentum, ha nincs szántás, és mutatom is, hogy miért fontos momentum, mert nekünk van olyan talajlazítónk, vannak ezek a talajlazítók, amik képesek, hogy mondjam, egy talajlazítónak nevezik, és ez tud gépi munkás dolgozni vele, és mégis szántásnak minősül. Eke helyett használható, értitek? Úgyhogy ez jó, és viszont itt vannak az ekék. Hol voltak az ekék? Nézzük, hol vannak az ekék. Amiket nem fog tudni használni. És ha megnézitek, ezek se túl szélesek, ugye? Ez például 4,9 méter széles, ez 6,2, 10,7, jó, ez már egy hatalmas eke, meg kell neki egy 550 lóerős motor. Viszont ami eke, és mondjuk nekünk úgy használható, ugye ez, ehhez már 180 lóerős motor kell, és 2,5 méteres csak a 240 lóerős motorhoz csak 5 méteres. És ha megnézitek a talajlazítókat, van ez a kun, és 4 méteres, és 10 000-be kerül, és kell hozzá csak egy 130 lóerős traktor. Szóval itt szépen elrángatja még a izé is, a kis fentünk is. És ugye végigküldöd, vagy esetleg veszel belőle kettőt, végigküldöd a két traktorral, ugye a két talajlazítót, és viszonylag gyorsan, 2x4 méterre nagyon gyorsan végzem, plusz még ugye munkás is tudja használni, mert talajlazítónak minősül, de ugye szántásnak felel meg. Úgyhogy ezek nagyon fontos dolgok, hogy ezekkel érdemes tisztában lenni, és érdemes ezeket úgy használni, hogy észszerűen. Meg... Oké. Még egyszer végig kell ott küldenem, mert ugye volt egy kis problematika. Itt valahol nem, aha, itt jó. Így, itt menjen még végig. Nagyszerű, hát akkor végigérünk, akkor ugye pörgetünk az időben, mint az őrület. Megnézzük, mennyire fogunk nyomosodni. Ha nyomosodunk, akkor gyomlálóval mindig végig küldjük. A gyomláló használata... Várj, sejtem, hogy hol írta a gyomláló használatát. Álljál meg! Álljál meg! Lehet, hogy magánál a gyomlálóknál, ugye? Első növekedési szakaszában használható. Érdekes. Érdekes. Akkor végigküldjük a gyomlálót? Most azon gondolkozok, hogy attól, de most túl lesz százalékos ugye a gyom. De egy nagyon rá fogok faragni. Mivel ugye... Mi van akkor, hogyha ez később ugye megjelenik? Most hiába küldök végig a gyomlálód, nem? Attól még ez nem fogja megóvni a gyomoktól? Várjátok egy kicsit, akkor nézzük meg a területeknél, hogy mit ír. Gyom 0, megtrágyázott kétszer, ugye megvan, szántást igénye nincs. Növekedés növekszik.
Jó. Én szerintem az kellene, hogy az első növekedési fázisban megpróbáljunk végig küldeni, meg megpróbáljuk, milyen ez a gyomba álló dolog. Jó, ezt már húzzuk ki gyorsan, mert... Úgy. X. Gyorsan nem megyünk, megküldjük rá, hogy gyomlálót. Kíváncsi vagyok, hogy attól ugyanúgy gyomosodni fog-e. Úgyhogy... Nagyon frankó, aladunk. Igen, hogyha csak az első növekedési fázisba tudok használni a gyomlálót. És hogyha akkor 0% a gyomosodás, mert nincs gyomosodásuk, akkor mi a szar lesz? Ugye, elolvasok még valamit. Itt a boltba pillanat, hadd zené, olvassam el. Raklapok, nyomírtó tartály, aha. Eltávolításához. Bajok lesznek itt. Van külön gyomírtó. Nyomírtók, és ugye van, lesz akkor olyan eszköz is. Itt akkor, de akkor problémák nem, növényvédelemnél, ugye? Ez kemény lesz. Ez kemény lesz akkor, és akkor a gyomláló az gyakorlatilag szarra való lesz. A később is gyomosodik, mert hogyha csak a növélkedés első szakaszába használtam, akkor csúnya világ lesz. Na, mindjárt várjátok ezt, hogy megnézzük ezt a dolgot. Hogy én most itt végigküldöm, arra gondoltam, hogy nem-e, igaz, hogy 0% most, és nem eltávolítja, hanem így megóvja a dolgot. Nem lenne reális, de azért megnézzük. Igazából el sem fog indulni rajta, hogyha ugye nem gyomos. Vagy hogyha nem kell neki. Úgyhogy nézzük meg, hogy hogy lesz ez, srácok, most. Aha, nem jó. Várjatok egy pillanatra. Pörgetjük az időt. És közben nézzük a gyomlásodást, jó? Gyomlásodás 0%. A gyomláló csak akkor használható a legkisebb növekedési stádium, ami érdekes. Úgyhogy ezzel lehet, hogy beféleltünk, lehet, hogy mindenképp kell majd gyomírtani, aminek annyira nem örülök, de hát mindenképp akkor is a legnagyobb eszközt fogjuk megvenni. Gyom 0% gyerekek, nincs gyomunk, nincs gyomunk. Viszont ha lesz gyomunk, és nem az első növekedési fázisban van, akkor mindenképp izélni kell. Mindenképpen kell egy gyomírtós jármű. Nagyon kíváncsi a várom, hogy hogy lesz, mi lesz itt ebből. Hogy meg van lógva ez az egész, azt nézem, nézzétek, ez az egész szerkezet. Súlynak köszönhetően. Na, pörögjön az idő, pörögjön az idő. Erre lenne jó, ugye a farmházat 5000 szeresen lehet pörgetni, de hát azért nem fogom megvenni, baromi drága, nézzük meg, hogy mennyire drága. Ugye, farmházak, hát 350 ezerbe kerül szörnyű gyerekek. Hossz 150 per nap, hát az komoly. Gyom még mindig 0%, növekedés szerintem még mindig 1-esen van. Sőt, már lehet, hogy 2-es, ez lehet, hogy 2-es növekedés. Nem, szerintem még mindig 1-es. Vagy a 2-es az már? Hát a 2-es. Gyom 100%, ajjajjajjajjajjajjajj. Na várjatok, 100%. Ott az anyja, most ugrott át a következőbe, hallod? És ezt nem fogok tudni elindítani. Ebben a pillanatban ugrott át.
Most ez, erre nagyon kíváncsi leszek, mert ilyenkor is használja, várja. Ezt rosszul írta. A gyomlálót lehet használni később is. Nézzétek, meg lehet használni. Jó, oké. Ez teljesen rosszul írja maga a játék. Úgyhogy ez sajnálatos. Marad. Bocs, nem, ez nem az én hibám volt, mert nézzétek. Ha csak a növény első növekedési szakaszaiba, tehát nem a első növekedési szakaszában, első növekedési szakaszaiba. Akkor az első, és akkor igazából megértette volna, hogy az első meg a második, vagy mit tudom én. Hát, haver. És nézem, milyen szépen dolgozol. És tök jó, mert rendesen... Ugye itt 100% nyomosodás van. Itt van például benne 51 fű. Ott látod. Nem fog elérni eddig. Rendesen kikapkodja belőle ugye közül a füvet. Ez baromi jó. Jó, és látszok, akkor igazából gyomtalanítunk, mint az állat. Bár attól félek, hogy ugye ez újra meg fog jelenni ez a gyom. Szóval ez egy jó széles gyomtalanító szerkezet. És ezt mennyivel viszi? Nézzük meg a üzeiben, mert érdemes ezeket megnézni, mert 12 km per órával vidné. A 9-el viszi, jó, akkor nem olyan sok gazdaságunk van. Jó, 0%. Szépen kiszedte, jó. Megnézzük a térképet is, ugye érdemes. Gyom. Látszik, hogy gyomos, itt meg már nem gyomos. Megtrágyázottnak írja, ugye. Oké. Okay. Jó van, gyerekek, hát dolgozunk, mint az őrültek. Nem tudom, érdemes egyébként. Most ez a gyomosodás mennyit ad? Gyomosodás ad, mennyi volt? Izét adott, ugye? 20% csökkenés, hogyha a gyomos, ha jól emlékszem, annyi volt. Ha gyomos, akkor... Nem vagy? Ha gyomos, akkor mínusz 20%, hogyha ha úgy hagyod. Úgyhogy az nem egy olyan túl veszélyes egyébként. Hát, de azért most már akkor legyünk prok. Legyünk 100%-osak. Nagyon bízom benne, hogy nem fog újra termelődni. Lehet, hogy csak egyszer termelődik be a gyom. Egy növekedési szakaszokba. Amit az összesbe egyszer betermelődik, aztán elég neki. Reméljük. Bízunk benne. Nagyon bízom benne. Egyébként nagyon jól néz ki ez a föld most. Ugye... kontrasztosabb a dolog. A növények töve az ilyen árnyékosabb. És marha jól néz ki így. Meg főleg ahogy így ezt ledöntögeti. Igaz, eléggé olyan statikus és minden egyik pontosan ugyanúgy viselkedik. De akkor is egész kellemesen néz ki. Ez valahogy jól néz ki, ez valahogy tetszik. Nagyon nálunk, srácok, nagyon jó. Én műhold felvétel, gyerekek. Na, az a figyelj minket. Jó, és abszolút, a szűk kerekek abszolút nem taposnak ki. Hát nem kevés időbe telik ez az egész móka. Igen, kell bérelnünk majd egy kombájt minél hamarabb. Hát, ezt a pótkocsit elhúzom, mert biztos be fogok adni. Egy kicsit rendet rakunk. Nem akarok épületre költeni, biztos írjátok, hogy állj már, vegyünk már egy épületet vagy valamit, de... Szerintem ezzel nem fogunk tökörészni. Hát, hogyha ez a gyomírtás, ez működni fog. Mármint ez a gyomlálás, akkor az jó nekünk, mert gyakorlatilag nem használunk hozzá permetszert, és mégis ugye ki tudjuk varázsolni a gyomokat a növényzetből. Figyeljetek, srácok, a
megint úgy fogom csinálni, hogy ne kelljen ezt végignéznetek. Hogy egy timelapse-be fogom ezt befejezni. Szóval ugyanígy fogom venni, de viszont belegyorsítok az időbe, és akkor a következő részben onnan fogjuk folytatni, hogy megcsináltuk a gyomírtást, vagyis a gyomlálást. Na, köszönöm szépen a figyelmet. Sziasztok!